Hello. Sziasztok! Kussolj! Nem. Akkor Na mehetünk. igen. Most jelenleg hány óra van bent? Tudja a farkam. 9 óra van kereken. És akkor mi van? Hát, nem tudom. Az jó lesz. Crash autoni fogok mindenki előtt. Az próba, Ayla. I love very. Ez komoly. Tök jó, hogy egy videóban capture-öltük ezt, szóval ha te látod ezt, szia Tony Shark Iron Man. Tony Shark. You're very You're cute. very. Your Kérdezek- mom. Kérdezek hú. Szerintem tőled. No hablo inglés. Úgy kell azt. Úgy kell azt. No angol, no angol. Lenni kínai. No angol. Lenni kínai. Hol vagy? Twin, hol vagy? I need you. Puki. Faszom. Puki. Fülelőgetsz. Ne? Én itten leülök, aztán jó van. Jó, nem tudok táncolni. Akkor Miau. Te megint ez a csávó. menj már innen, tesó. Ja, az nem az. Ne. Jó, van, akkor ez velem nem, akkor... Így a bitch. Szépen, fiam. Jó van, apa. At least we can agree that there's some csöves hír. Igen, itt a mellettem. Au. Az fájt. Úgy kell neked. Öljük meg Tony az Stark. emót. Ja, az Tony Stark, és én azt mondom, hogy Tony Stark. Júj. Ez Tony Stark. Wait, what language you speaking? Ö, Nanya business. Csincsong bing bong. Úgy kell az. Csicsopni. Ha, megérdemli, nem tudom ki ez. Robbanj szét. My baby! Puki! Nem is ismered, he. Nem baj, cukin néz ki. Hát nem. Csibbics ez. I Ó, jobb speak csipit England, erre. America. Ezt mit akar mondani? Én tudjam. Tesó, massacre. Miért nem lehet bemenni shift logba? Ja, meg ki van Nem kapcsolva, engedi. hülye vagyok. Nekem engedi ezt. Buttons have been added. One button contains instant death. One at Nem a már. time, a random subject will be Ez nem selected jó. to pick a button. You will have 30 seconds to make your decision. És ha nem? Akkor is meghalsz, mi? Hát... Átmész rajtam? Jó, kösz. Povrt. Tesco troll, igen. Pretzel. Jó sokan perisseltek. Haha. Szimpen megy. Válasz egy gombot. Ilu. Válasz egy gombot. Nem választott. Bazzi, nem ad meg. De még nem vagyok ott. What the fuck? Én túl szigma vagyok, tudod. Szalada. Fúj. Azt, hogy meghalna rögtön. Halljon is. Büdös. Aztán tetszik. Ez nem Háromszor. valami skibidi. Mondom. Ne lögdös, fiam. Felrúglak.
Arki. De miért ilyen csúnya mindenképp a rohadt játékba? Ó, de jó. Szerintem, ha te jössz, vagy én, akkor ne nyomjunk a sárgára. Van egy érzésem. Hát azért most csak az a direkt arra nyomnék. Jó van, És menjél. annyi. Béna! Hoppá, elvitte az alvilág. Mondtam, hogy a sárgát ne válassza. Amúgy csak kesszeltem, én nem tudom. Aha. Milyen Tényleg. exploitot használsz? Semmi. Mi az Nézd meg azt, exploit? hogy teabaggelik gyergi. I always remember you footy. Ez csak már egy kifire, de só. Ó, nem már! Cső! Én biztos, hogy nem veszek itt kint, ha valaki kap egy fegyvert. A fegyvert kapnak, nem? Igen, fegyvert. Nem, valami mást. Valamikor fegyvert, valamikor ilyen hülye dolgokat, például, nem tudom. Például én egyszer kaptam egy, ha jól emlékszem, egy könyvet. Miért nem pont a tudom. nő kap valamit? Nem érdemli meg. Ugye kiúz egy shotgun, figyeld. Aha, ott van a Revi. Igen, Mi a püf? Ugye lelőj azért valakit. írek, hogy 22. Hát jó az émed! Hülye geci. Annyi Csak vagy. egy izé volt, bulletje volt, ha jól tudom. De hogy lehet ilyen szar valakinek az émje? Ember. Kills Pimiki. Duel. Hú, remélem én leszek. Two subjects will be chosen to participate. Only one Kill Pimiki. Na meg ki. Ha nézem meg. Oh, ez a pug. Chunky pug. Sigma, Még nem is 777. láttam magamat azon a rohadt bordon amúgy. Én sem. Ott volt. Ott. Aj, nem szeretnék én lenni. Jó. Boberaszikó. Szegény. Ott a csapó. Oké. Nem is csap, hanem pipe. Aj. Nem már. Once the light goes green, fire your weapon. Any attempt to fire before the green light will result in immediate punishment. Oké. Na. Most össze? Igen! That's my boy. Hú, de bénák vagytok, basszátok meg. Ilyen szar reaction time-ot, enyém jobb. Amúgy tényleg. 21. Meow, meow, meow. Meow, meow. The fuck? I'm not linked. Legyünk már linktek. Na meg a faszt. Te túl béna vagy. A spice. Mondom meg, mi a faszom az a favorites? Ja? Hát, hogy Itt kell kiválasztani, hogy ki hallja meg. Vagy nem? hogy két. Favorite összé. Ezt izé. Nem az, ahol leesnek a gecibe? Igen, ki kell választani, hogy kit mentesz meg. Csú, de csúnya vagy te is. Not. Safe. Nem? Oké. Oké. Fúj! Fúj, őt nem Akkor, hogy a válaszol. fake head leszed, de... Vagy na, őt választok, hogy hallja meg. Jaj. Selecting so... Mennyit?
4 kell? Hát, sokat, mert sokan vagyunk. Három kell, ha jó. Vagy 4. Mondtam. Én nem voltolok semmelyikre, mindig dögöljön meg a picsába. A Eagle-re voltam, hogy halljon meg. Nekem te tetszett. Én Ki? hard voltolok, te numbocska. Gyere. Haha. Kicsit outnumberedek. Hát. Jó, saved. Eagle fog meghalni. Szopó. Túlzott, jó van. Nem tudom miért, ki szeretném próbálni Simons. Nem. Find these keepers. Jeepers. Nem. Jó, Nem. nem. Let's go. Oh. Jó. Köszönöm. Csöztök. Hova? Mi mindenki erre jön, rohadjatok ketté. Fel lehet mászni, ha jól tudom. Hol? Hagyjatok békén, bassátok meg. Hogy a faszomba kell ide felmászni. Régen tudtam felmászni. Jó van, akkor megyek the old fashioned way. Hagyjatok békében. Hol? Nem tudok felugrani, hülye. Nem á! Hagyjál! Elköves! Pedofil! Ó, ne. Az hol? Ő hol van? Ó, Jó. De nem jó, nekünk közelünkben van. ott van lent a bomba. Ebből a sötétségbe, és akkor nem látnak. Igen. Ott látta a username. Takarodj! Zénzpotom! Ennyi innen! Nem. Nem. Biztos úr, itt vagyunk! Hol? Haha. Hú, de szar vagy. Te már mit dugod meg, te béna geci? Mint hogy te jobb lennél. Úgy néztek ki, mint a seggem. Főleg ez a csajkosó. Fúj, és még francia is! Dögölj meg! Jó. Az mi? Ez last pick. Megvédlek. Nem. Mi van? De választhatna engem, de még nem választott semmihez. Egy persze, hogy csúnya gecit. Egyébben meg ott ül fent. Félek. Félj is! Fúj! Jó, ez AFK.
Istenem. Ez már azért szexi. Csak nézd a személyre. Hello. Szegény. Milyen fajtolni akarsz? Megörülök, ha engemet választanak. Ez még a retard. Hát erről meg ne is beszéljünk, bazd meg. Jaj, ők mentettek meg elsőként, annyira cukik a dramé. Fúj, ez fekete. Még egy patkány van a nyakába. Ne! Senki nem döglött meg, ez nem jó. Jó van. Jó flippy flop. Nem töklött meg. Ilyen flip-flop. Flippy flop. Nekinek az a neve. Az meg ki a rákom. Flip-flop, bazd. In a moment you will choose safety or compete for a reward. Mi van? Stand on the green box to ensure your safety. If you compete, only the first to finish the challenge will survive. Milyen flippy-flop? Hogy néz ki, ember? Story. Akkor nem próbáljuk ki a participant. Nem. Se tudom mi ez. Today's challenge is an obstacle course. Nem á! Only the first subject to finish will survive. Oké, akkor nem. Good luck. Én Bobrasikóra bettelek, hogy nyerni fog. Figyelj, milyen pro. Igen. Fű. Most hogy nyomja neki? Dűr. Jó, Bíteli a nőket, jó. Nézd, milyen pro. Fucsú. Ráhangzott. Parkour. Jó. Olyan profi. Bíteli mind a két nőt. Egyszer. Jó. Mi van? Nem. Ó, a nő ketchuppol. Haha, béna. Haha. Ne! Gyorsan, menjél! Bobraszikó, ne! Menj! The time is Az én ticking. kisfiam, takarodj! Én vagyok az Antia. Nem! Te vagy a retard cousin. Ne. Sikerülni fog. Fúj. Igen! Let's go! Hoppá! Mi a fa... Hát ezt Bobraszikó! beszoptátok. Józsagan meghalt a hülye. Jó! Húsz a kurva. Júj. 13 subjects remain. Na, azt tudom, hogy a régen ki lehetett glitchelni. Miből? Oh, no. Bye. Nem. Ez nem jó. All subjects must stand on a trapdoor. One subject will choose. Én, please! Meg fognak ölni engem! Úgy kell Mert főri neked. vagyok! Ne. Do not disrespect my culture, you son of a bitch. I love your culture. Hát Engem. akkor ne disrespected az, hogy magadatlannak hívod. Jó! Akkor nem vagyok az, jó, mert I'm safe. Dirty fuck. Ha mint ha ez bazd meg jobb lenne. Ennek is olyan jó kis fake headless-e van. Nem. Azt a csúnya gecit ott. Ezt a szürkét. Ezt a rózsaszintot. Azt a fehéret, ezt a kínait. Köszi. Na, miért nem téged droppot? De... Ah. Blunt has perished. 11 subjects remain. Erre iszok egyet. Suck. The show suck. My dick. Az. Silence Akartam is mondani. no commence. Ja! Obey instructed commands only when they begin with silence. Ja. Várja, most még emotot kell nyomni. Jó! Simon says, stand
stand on the line, de hülye. Kérem, Simon says, stand on the line. Hülye fasz. Miért nem halt meg? Joe. ne. Simon says, stand on the table. Ne Jó. tologassatok már. Bi. Arki. Simon says, crouch. Simon says, stand on the line. Én Arkinval vagyok. Crouch. Nem, Arki! Jó. Fú, de röhögtem volna, Gezi. Simon says, stand on the Gyere, table. Arki! Gyere, gyere! Yippee! Na, Simon says, crouch. Simon says, stand on the line. Imádom a Simon Says. ez túl könnyű. Hát igen. Shoot someone. Mi? De akkor ketten meghallgatjuk. Killzone van! Pff, oh! Tesó. Ó, Göci. Killzone van. Tuf! Aj, daj, tú! Hát suicide. Mondjuk én izét akarok, hülye. Massacre? Vagy Nem. murder? Ilyen neve, duel. És én akarok duelezni. Ah. Nem. Na, favorites. Jó. Ide nem kérem, hogy válasszanak. Kérlek, uram, nem először engem? Kérlek, jó? Válasz ezt a büdös niggert itt. Hó. Előttem. Mellettem. Ó. Ne őt. Ne engem. Igen, őt is lehetsz. Ne, volt tudom, hogy iszélj velem. Én nem. Dögöljön meg. Ja, fight. Nekem nem tetszik. Nem, jó. Fú, ez megdögölhet. Esik a hó. Esik a hó. Esik a... Jó napot! Jaj. Amúgy imádom, hogy bazi mindig ilyenkor kell bejönni. Faszomat. Ez szarom, én őt mentem meg, nekem ő kell. Furi csicskák vagytok. Ő az OG. Ez az! My man! Let's go! Oh. Megmentettem. Amúgy Bob... Na, milyen ő? Bob Reszikó is jó, de... Ő a Flippy legjobb. Flop. Nem, flip-flop megdögölhet a gecibe. Flippy Fuck Flop, de jó. flip-flop. Oké. Agyon fogom venni egy flip-flop papucsa. Good luck. Jaj, cause you gotta go. Engem nem ő meg, én rávótoltam. Duel. The next experiment, Le a fejemről, te dirty motherfucker. two subjects will be chosen to participate. Only one will come out alive. Bencét! Ő akar! Hát, hogy mindenkit bítelek itt. Főleg ezt a csávót. Azt kéne, hogy magam ellen legyek, tudod? Igen. Suicide? Milyen gyorsan tudod fejbe lőni magad. Jó. Halottastad Nem megkapja akarom a megölni pénzt. Bobra síkót. Akkor én igen. Nem, remélem lelő téged a picsába. Amúgy Ő jó. remélem ő fog nyerni. Gyerünk! Sikerülni fog. Hiszek benned, Bob. Let's De én go! nyomtam! Amúgy így. Nem nyomtad. De én nyomtam. Mindegy, ügyes vagy Bob Reszikó.
Az én kisfiam. De takarodj a gecivet, egy csúnya faszopó nigger, utálnak. Te nem Bobra voltól, tehát így dögölj ketté. Szakadjon szét a lukat. Szegény! Mellette állok, miért nem? Na? Remélem őt ott mellettem, másik asztalon. Ő megérdemli, hogy azt a másik csalót is. Szegény Arki. Már 3 nem, 4 subject maradt. Amúgy W Bob. A jó édes kurva anyárat. Bezzeg, most tudsz engem választani, mint te kis geci. Hihi. Karma! Jöjj. Anyád akar. Te meg téged meg lelőttek, szar vagy. Hát Lögdösség. ez a... Essex has perished. Three subjects. Were you teabagging him? Oh, ne crash-outolja. Kibaszott alma. Menjen vissza a fára. Go back to being an apple, you fucking bi... Ha jól tudom, van nekem almám. Megegyem. Akaszt fel a fára. Olyan lesz, mint ő. Jó, Egy emo. bet. Én mentem a lobbyba, felbaszott ez az emo gyerek. Azt hiszi magáról nagy ember, mert van fake head, biztosan. Elfogadjuk. Top survivez. Hú. Ilyen no life-okat. Funny pirck. Csodál. Mi van? Hát ez lesz az utolsó kör. Ez lesz az utolsó kör. Nem. Ó, nem? Ha nem mondom meg. Yeah, fuck you. Mindjárt jövök, addig entertaineljed a vieweröket, te pöcsluk. Jó. Aztán tessék nem szvérelni túl sokat azért. Nem fogok nyugi. Várja. Jó van, srácok. Nem tudom, mit vagyok, szóval választok a kommentekben. Hogy vagytok? Milyen a napotok? Remélem jó, szép, jó kisfiú, kislányok voltatok, ja. De nem akarok úgy hangzani, mint pedofil. Oké, nem vagyok egy, de hogy vagytok, mi és mi? Nyugodtan ne féljetek, válaszoljatok kommentbe. És a exciting fact, nem tudom. Thank you. Jó, ezt a... Várjál. Van nekem egy faktam. Ha esetleg szomorú vagy depressziósnak érzed magad, akkor white noise-t hallgassál. Tudom, hogy ez alvásra van, de trust me, működni fog. Jobban fogod érezni magad. Értsem, és... Na jó. Na, itt vagyok. Szia. Szia. Amúgy semennyit nem szóljáratom. Fúj, hogy nézel te ki, öld meg magad! Vissza és már rögtön, oké. Azt Ha bazd meg, hát nézd már rá, geci! A Addison. Oké, jó, igazad van. Látod, nekem mikor nincs igazam. Mr. Bo, bye. Nő amúgy, nem baj ez. Bro, nem pitbull.
Piteri? Amúgy nem. Fogba Jogi. pofád. Nem arról a pitbullról beszéljük. Ja, Nem jelentemben. jövőre a boom book. Faszinak meg az a nem... Bocsánat, nem faszi. A nőnek meg az a neve Stanky leg, geci. Tőle Stanky. Most ennek is fake head lesz. Tényleg. Handout. Give me something good. Nem. Nekem. Az, Hogy valakit az fejbe lőhessek a gecibe. az mi? Egy bombát kapok, és akkor fel leszek Alakbar! robbantva. Nem. Nem azon. Fúj. Nem, engem a tajt. Seggébe fogok Pepsi Maxot önteni. Oké. Mit röhögsz, kisköcsög? Neked is. Mi? Neked meg Coca-Cola, vagy Diet Coca-Colát. Fúj, az a legrosszabb. Azért mondom. Rá. A Pepsiből mindegyik szar. Amúgy nem tudom miért, de jó szar a tastebudom, mert azt hiszem, hogy iszok Pepsit vagy kólát, és mondom magamban ugyanaz. Ha nem. De nem. Tudom. Na szopjál lófaszt. Subject will be given a stack Úttam a Nem fogadja picsába. meg. Császtok! TNT knife Csá! to a nearby silo. Lehet ugrani, jó. After 30 seconds it will detonate. Jó, fel tudtam menni a... Felmásztam a Csak picsába. Szopjatok le. Ki lesz a kiválasztott? Fú, Jó csúnya. Szegény nasvai. hoppá. Hoppá. Tesó, menni kéne. Bye. Fel fogsz robbanni, ember. Bro sacrifice-olja magát for the greater good. Milyen kind person. Oh, Sacrifice-olta magát. ugye. Bless his, vagy another heart. Honnan tudod, hogy dér? Hát, Mi van, hogyha nem ő egy tudom, hogy hal? bless its heart. Emlékszel arra a rajzra? Do you like Sakoko? No, Jó, bazzuk, kitörtem no? a nyakam. Instructed command. I don't think it likes it. Simon says. Emlékszel? Simon says, stand on the line. Mhm. Jó, haha. Simon says, no. Miau, miau, Simon says, miau. Simon says, jump. Miau, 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 miau. Simon Meow. says, crouch. Simon says, jump. Miau, miau, miau. Simon says, crouch. Várjál, most jön valami. Nem? Nem tudom. Stand on a table. Mondtam. Hát, Hogy lehet nekem emberek ilyen hülyék? Stand on the line. nem tudom. Mi arted? Simon says, crouch. Nem, az We Are Died. Stand on a table. Ja. Ne lögdössetek, basszátok! Ne lögdössétek Ne se! Shoot someone. Tűnés. Fogyaték! Ki jött meg kit? Ki jött meg kit? Mit tudom én. Oké. Seven subject, oké.
Na? Mi lesz? Link Finders Defense Find. Speed Challenge Duo. Húz, jó, akkor Random várjál, akkor... Execution Favorites. Favorites. Dugd fel magadnak a favorite-szeret együtt. Szavasz el, Kevin. Szerintem ez a szó te a húgápja, yes. Át. Megmondtam. Ott vagyok hátul. Fú, remélem te leszel a következő. De ne. Szével le. Oh, you know, I was just joking! Yes! De ami megszévelem azt a It was just a joke! After each vote, the subject with the Are you highest serious? amount of votes will be Szerintem rá volt. He said your mother is a fat fuck! Szerintem rá volt, amúgy Na, nem. téged szeretlek, fiam. Akkor dögölj meg. Gyere, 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 Nova. Nova, igen. Nova. Ja. Köszönöm. Széveljük meg Asterixot. You're such a sigma. Okay, if you like. Jó van el, Kevin, csalódtam benned. Ezért meg leszel murdálva. Le fogom vágni a The herédet. is more important than me. Igen, mert ő a BFF-em. Shut the fuck up. Na, Racism. I know Hunter has forced on it. Experiment. Right. Soul Time Python, nem? Revivaljátok. Meg fogom ölni. Jó. Let's go! Vagy nem tudom ki, de biztos jó. Racism. Nem tudom ki vagy, de te biztos jobb vagy. Hogy nézel ki? Mondd meg nekem. I'm Ú, de alive! szexi. Amúgy? Gogyó. Hereggolyó. Job has been selected. Hopper, dropper. Subjects must stand on a trapdoor. One subject will choose which door to drop. Me! Nem! If they fail to choose in 30 seconds, they will instead be executed. Megöljem neked a El Kevint. Én is őt akarom. Okay. Me. Jó! Pass meg! Szopó. Jó! Well. Mint ez egy maffia, bassz. Csalódtam benne. Jó, szegény. Amúgy nem szegény. Hogy rögtön izét. Anyu. No hesitation. You. Yeah. Megérdemeltem No most na. hesitation. Hát. Link. Well. What is this dirty motherfucker? Fogadjuk, én leszek, és meg fogok dögleni. Fú, akkor röhögni fogok. De ami... De tudod mit csinálod? Te is Baszod, vegyél egy lehet puskát, és reportolni a bosszúsz. chatet. Reportolom ezt a csalót. Hát igen. Fúz, van bullying! He call me slur. Szegény. Asterix. Te vagy. Let's go! És ki ellen? De őket szeretem, nem akarom őket megölni.
Kedvesek. Ne. Ezt a Hát mert szerintem... Munchao-t nem ismerem. Egy fejbe lövöm szívesen. Ó, Where hát, money? Selected subjects must wait for the green light. Once the light goes green, once it light goes green, fire above. any Any attempt to fire of them to fire before the green light will result result in immediate punishment. Oké. Nézzük azt a reaction. Nézzük, Bence. Fogod nyerni, te fogod nyerni. Most! Szop ki. Nice! Ügyes vagy. Faszt írjaz meg a chatbe. Csébotai wasn't racist. De hogy nem? Én fekete vagyok, nézd rám. Rasszizmus volt. Hát... Amúgy szerencsére, hogy csávó revive voltak, azt pofán lőttem még. Szegény. Jaj, hadd nyerjek. Bro came back just to die. Dropper. Na bazd Dropper meg! has been selected. Hopper dropper, igen? Subjects must stand on a... Remélem engem választ. De jó, ha téged választok, akkor biztosan engem választasz. Nem. Köszi. Mert te easy target leszel a végén. Amúgy ne. Úgy Ez is fáj, lesz. tudtad? Ne! Jó. Jó! Nem, Jó. mész át, megállsz! Nem! Kurva! Szerintem ez engem meg fog ölni. Nem tudom, hogy vagy vele. Ne. Nem baj. Legalább megkaptam a revenge-emet. That's all I care about. Jó kis édes. De meg kell ölnöm. És mi, hogyha ő öl meg téged? Akkor good game. Kész. Nem, akkor azt kell írni, hogy kill yourself. De azt nem engedi. És nem szeretném. Akkor Én nem kiss. vagyok csúly. Fú, de nem tudsz kibidi. Showdown. Neked olyan showdown. Congratulations on making it this far into the experiment. Jó, én eddig keresek másik játékot. This will be your final test. Pressure! Kérlek, Na meg a kérlek. faszomat a szádba a pressure de Kérlek, annyira jó. biztos, hogy nem. Mert? De úr, ki a faszom? Gun, weapon, gun, legyen. Pisztoly, ez jó, pisztoly. Fúj, mi a fa... Jó. Brainrot Cabin Horror. Ez nagyon ijesztő, hallod? Hú, Jó, bekakkantottam. játsszuk már. Már izétől bekakkantottam, hülye. Csak a thumbnail-től. Na, én nyertem. I show speed horse, ott van 6-7, nézzük. Én nyertem. Nem. Én nyertem. Nem. Azt rage quit, tehát ez nem jó. Ez micsoda? A Deadly Bow Trip. Mi ez, mint izé? Mi a neve? Azok a többi játékok, hogy mi? Ez most érdekel, ez mi? Megnézzük. A kezem a shake-el, tesó. Tudod, hogy jó lesz, hogy az a groupnak a neve, hogy Badass Experiences. Jó, ezt ismerem. Mi ez? Best di... meg a faszomat. Tudod ki Persze, Perfect 6-7 az Accuracy. összes! Úristen, de felbasz. 6-7! 6-7! Single group survived. 28 subjects were killed. Úristen, hát jó sok játékuk van ezeknek, hallod? Fú, don't get eliminated, ez tök jó játék. I'm gonna savor this picture, fuck you. Legjobb én.
Mi van? Hello, join us. Nem jössz? Jössz? Nem jössz? Jövök, de nem volt arról szó, hogy ez a videó izérő. Van, death penalty. Nem. Akkor minden szar. Multiple games. De megtehetem. Jó. Én akarok egy kaszketot. Csak úgy. Mi van? Na, mire vannak a kulcsok? Én arra vagyok kíváncsi. Ja, van, jövök. Azt látom, itt lehet venni őket. Ezt az mire van? Badges. Badges? Where? Jó, itt vagyok. Ez Better Ships. Cargo. Robux. Ez kell nekem, hülye. Nem, a még cuki. Mondjuk ezt se fogom többet játszani, szóval minek vegyem meg, érted? Hát, Hogyha ez no, nem veszem meg a bettabot, akkor gyere. 2 start. Ja. Fogd be a pofád! mi van? Így pofázik ez a csávó. De Miau, miau. van egy slingshotom. Fúj! Haj, geci! Jó, Takára! gyönyörű. De Itt gölj meg. átszigálok. I'm taking your mom. Azért, mert szőt vagyok, ez fájt. Ne. A szőt Add vissza a anyuci. kurva anyádat! Neked milyen színű volt az a Nekem nő? szürke. Nekem szőt. Skip intro! Yes. Buy fuel. Akkor olyan, mint mi a neve? Tudod, a Igen, Dusty Chip. Dead Rails inkább. Vagy na, igen. Na, miért Ott mondtam kell. azt? Én drive-olok. Erre kell menni, azt mondja. Distance to mother. Ott van egy island. Megállunk, szerinted? Ja. Tudod, mi legyen a következő videónk? Nem érdekel, hogy ezt hallja a többiek. Vegyünk már meg a long drive-ot. The long drive. Persze. Tudod mikor? Tök jó. Nem is kerül annyira sokba. De hogy nem? Vigyázzál, hülye! Te elloptad a pénzem! Ezt fel lehet venni? Ó, ez mi? Wooden chest. A place on... Az mi? Az mi? Az egy turret? Az turret! Hülye! Nice. Autóturret. Na, adjad csak oda. Ez... Small coal. Na, az mi? Ez valami láva, genyó. Láva trap jöhet. Revolver. Wow. Ó, de ebben nem infinite az ammo. Vagy de? I don't know. I don't know. Szűnjek meg. Ide lebásom mást. Mi a fasz ez? Mert kinyitni. Nem, Ja. csak dísznek van. De szar. Hoztam egy ilyet is. Kezdtem. Nem! Mert mennyi fuelunk van? Még rakok rá. Ja. Még megnézem ott. De lehet kivágni egy egész, azt bebaszni fuelnak esetleg. Kitépem a Hát. földbe, azt ott bebaszom, hogy tüss! Biztosan. Összebasznak fuel. Itt is egy wooden chest, Lici. Itt is egy wooden chest. Hát mi a szar ez? Itt csak wooden chestek vannak, hogy mi ez? Biztos. Mire jók egyáltalán, ember? Elégetni? Gives you a buzzer. Várjunk. Ja. Ott egy island dead ahead.
Az mi? Lelövöm. Most nem tudom, hogy ez valami szörny, vagy nem tudom. Nem, ez egy cauliflower ember. Dig! Ez béka hang. Közelebb nem tudsz menni. Ó, Isten, hagyd nézeltek itt, dögölj meg! Hát ide... Ez mi? Ó, kösz. Mi a fasz? Ott jön a Mi a béka. faszomba? Kapod a pénzt. Miau. Én pénzem. Ne brekegj! Nem tetszik ez nekem. Miért brekegsz? Hol brekegsz? Lelőlek. Ó, szia! Shit. Te moly. Kell a fasznak, várj. Na, ez jobb. Ez innen. Mi a faszom az? Mi? Ami téged kergetett éppen. Amit brutál így megmördöröltem. Ó. Ó, van egy izé. Nem kéne ennyi forever. Várj, itt át lehet menni. I don't know. Van nekem egy crossbow. Ma itten... De hogy mire vannak ezek a retkes chestek, hogyha nem lehet őket kinyitni se? Isten. Beleesik a vízbe, szerintem meghalok. Nem akarok Nem. próbálni. Nem, beestem a vízbe és semmi nem történt. Ja. Akkor jó. De még egy tiny colt találtam, meg jó sok health potit. Ne brekegj! Tük osztaton a cauliflower. Már tudom, mire beszéltél. Nem lehettél ennyire vak amúgy. Hogy nem Pár láttad eddig. haltál. Pár. Hova megyünk? Hát, ahol mutat arról. Az egy béka baszod! Nem is egy cauliflower. Júj, te cuki, lefotózom. Menjünk ma, bazd, mert nincs elég időnk, ha megy el a fuel. Ez Island! tudom. Ott megállunk. Én azt mondtam. Ne. Jaj. Akkor fejben lőle. Jó. Ott is egy békuci geci. Én most meg lehet ölni. Szia! Püff! Ez micsoda, ezt elviszem, köszönöm szépen. Tik, egy shottól. Hopp, hopp. Danke schön. Mi? Mi? Fessem be. Halló? Ne szopassa, hogy itt sincsen semmi fuel, mert én... Na jó, van valami fuel legalább. Én is találtam. Találtam egy tiny colt, ez annyira csodás, ez mi a fasz? Ranged weapon. Ja. Medium health potion. Nekem az meg van small, huge, meg big. Azt szép. Nézzük már meg azt a békát. Amúgy ja. Jaj, Vagy cukika. inkább nem. Lehet, hogy valami boss fight. Ez kinyír a rákba. Én meg szeretném nézni. Van egy mythical chestem. Nekem egy bi. Ez nem tudom mire van. Then just. Ja, mehetünk. Béka? Nem!
Beraktad amúgy a fuelt? Ah? Na az mi a gecim ott? Miféle Egy graveyard? mini város. Ja, oh. Full of dead people. Jó, Te fajtád. korrektettem magam. Ez egy bot? Remélem. Mert hiszem, hogy már nem Merre van a legközelebbi lópöcs? Mert hiszem, mondjam neked, ennyire vakó, hogy én egy alien-t izélok. Hol vagy, jó? Na meg a fa. Dick. Oké. Okay. Fogba pofa! Mi van? Fut már sárga a víz. Klinik. Hogy megyek a boltba. Mi ez? Gold armor? Nem kell. Elfényről meg kell médium ásni. Mi ez? Nem mondta, hogy az, akire gondolok. Ja! Prices, persze. Nem tetszik, mert sötét van. I like to drink hot dog water, tesó. Okay. Ezt tudtam eddig is. Nem, egy NPC-vel beszéltem, de jó. Adok egy Én dollárt uttam a hot dog neked. water. Amúgy úgy gyönyörű. Ha, ezt ki tudom rabolni. There's a treasure to... nem tudom. Fúj! Itt van az a gooner. Te is azt látod. Takarodj! Picsába. Jé, Várjunk tovább. ja, csónya. Fuck. Ennél lassabban nem megy. Mi is jobb is ez? De mert megerőszakollak. Mi ugrik? Oh, bitch, no, hit me because I'm a Mi? beautiful... Mire lőtt a turret? Bitch, Mire lőtt? Mi van ott van az a... Ott az a piros szar a vízben. Menj a faszomba! Eltaláltam! Úgy biztos van valami finom. Jaj, kurva szár. Megütött. Áj, kocka. Csak van valami fuel, nem? Biztos... Mythical chest. Dick. Hopp, hopp, hopp. Bam, badum, bam, badum. Way. Még egy turet. Nice. És tesó, uncommon. Let's go A with the turret. silver turret. Hát itt lófasz se volt. És én hiszem így. Te hol vagy? Ide egy turret. Ide egy turret. Várjunk. Miért oda raktál egy bear trappet? Az ő segbe akar valami harapni. Oké. Okay. Ja.
Bazd meg. Ez nem tetszik. Jaj. Majdnem leestem, basz meg. Jó napot! Le a földre! He's reaching! Szén! Ham. Az kell a fasznak. Dögölj meg! Én viszem ezt a hajót, hagyjál békén. Megnézem a Water Towert. Ott a kurva, huge core legendary. Hú, jó nagy. Van megint találtam egy bronz autótöret. Jó. Ez Szép. mi? Leather armor. Nice. Nem, hogy medium, small, meg huge. Cool. Bazd meg. Gyere! Én szeretnék vezetni. Bazeg. Te nő Bazeg. vagy. És úgy bézsázom. No. Mi a fasz? Dick! Mi a geci? Piranha! Biztosan. Bazd meg. De akkora köd van, fasz se látok. Takarodsz! Nem vagy itt welcome. Megjöttünk. Féri majd engem egy Juice Galaxy-ra? Amely nyomorék vagy. Nem lehet, mert nagyon sokszor játszott. Welcome to Tumbleweed Junction. Tiny core. Yum. Ó, ez egy szar. Ez még rosszabb, mint a revolver, hülye. Nem mondta, megdöglött. Kell revival. Hogy kell Az az- revival? Csak Robuxal lehet? Basz. Igen. Biztos, hogy nem például 45 Robuxot, ott dögölsz meg. Túl Az drága. fájt. Miért te nem tudod magad revivalni? 45 Robux, te hülye. Látod, akkor érted. Amúgy ja. Ott maradsz. Hát szép. Ne! Hallod. Mi van? Olvasol a bióját? Kinek? Hát, akit most küld. És ha nem? Akkor én elolvasom. Nem. Az Novának a biója. Taken. It purrs. Not really talkative in chat. Free. Fúj! Nem értem.
Új. Retard! Tudom. Nem basztam meg. Ez miféle Gomba Island? Fungólia, bazd. Szavazd, Enzo. Tény. Me of thanks, more treasure for me to sniff. Inkább nem questionolom. Ez nem miféle retardált UG-t. Jó. Paket olduk, jó van akkor. Cold auto, tudat nem kell. Weapons, esetleg valami finom? Hát nincs. Miau. Jó, bro. Mi van? I tired. Ott akkor bazd meg. Úgy kell neked. Ué. FOH, és tetszik. Menj a picsába! Hogy nézel te ki, ember? Anyád hogy szűrt téged ki, bazd meg? Húzzá a faszomba! A kurva anyátok, de sokan vagytok, basszátok ketté. Mindegyik őtöket kiírtam, bazd meg. Fúj! Egyik rondább, mint a másik, bazd meg. Mennyien vagytok, ember? Hogy nagyon én húztam, cső. Protektorjá bolt. Még egyszer felugranak mi. Menj anyádba. Miau. Jó. Égnél le. Ó, ez peak volt. Na, Nagyon. szerintem... Igen. Szerint. Jó. No, akkor... Szerintem ennyi elég lesz Ja. most. És lehet horror csinálni, de nem. Talán. Olá. No. A viszontlátásra. Hölgyeim és Viszontlátásra. uraim, és itten Daisy zim zum zim zing zing.